1/2025 STFH rendelet. Hogyan lesz ebből a viszonylag hosszú műből egy platform? Tartsatok velünk! Miért csináltam ezt a vlog sorozatot? Hát igazából kíváncsi vagyok. Én azt gondolom, a startupoknak az egyik ismérve, hogy kíváncsiak vagyunk, és szeretünk kísérletezni, szeretünk gondolkodni, szeretünk olyan megoldásokat hozni, amelyek talán egy kicsit kilógnak a megszokottól, lehet, hogy hatékonyabbak, lehet, hogy csak újszerűek, és így építkezünk mi a Brindnél is. Annyit fogok csinálni a következőekben, hogy végig fogok menni magán a végrehajtási rendeleten, és azoknál a pontoknál, ahol úgy érzem, hogy valamilyen szempontból engem megfogott, azt fel fogom nektek olvasni, és hozzáfűzem a gondolatokat. Ha végigpörgetjük magát a jogszabályt, akkor először azt mondhatnánk, hogy wow. Nagyon régóta várja, azt gondolom, a szakma magát ezt az egész információhalmazt, és az biztos, hogy megosztó lett. Ahogy olvastam az elmúlt napokban a különböző szakmai fórumokat, arra jöttem rá, hogy a leginkább nem tetszést váltó pontok, azok olyanok, amik egyébként nekünk a platform szempontjából majdnem lényegtelenek. Ilyenek a díjazások, az, hogy milyen stratégiát fognak adott esetben választani a különböző szervezetek, ez nekünk majdnem mindegy, és ez például egy nagyon izgalmas pont, én azt gondolom, hogy amikor egy startupról beszélgetünk, akkor nagyon más szemléletet kell nekünk megvizsgálnunk, nagyon máshogy kell belegondolnunk a dolgokba, hiszen mi alapvetően nem tanácsadók vagyunk, akik segítenek az érintett szervezeteknek, mi nem érintett szervezetek vagyunk, akik meg akarnak felelni, hanem mi igazából mindenkinek a fejével kell gondolkodjunk, ráadásul ebben az esetben nem is csak ez a két szerepkör a fontos, hanem az auditoroké is. Úgyhogy vágjunk is bele, én elkezdem olvasni magát a jogszabályt, és amikor olyan pont lesz, akkor ezt meg fogjuk együtt nézni. Az első pont, az gyakorlatilag az első paragrafusnál van, ami a mi szempontunkból érdekes. Mégpedig azt mondja, hogy az auditor, akit ugye a törvény meghatároz, az valamennyi elektronikus információs rendszerét az adott érintett szervezetnek megvizsgálja, hogy a biztonsági osztályba sorolás megtörtént, illetve megnézi azt, hogy maga a biztonsági osztályba sorolás követelményei, azok hogyan teljesülnek, illetve a hozzájuk kapcsolódó védelmi intézkedések. Majd látni fogjuk, mert azért nem árulok el zsákba macskát, nem először olvasom magát ezt a törvényt, hogy azért ez nem feltétlen ennyire fekete-fehér, vannak olyan szabályok, amiket majd meg kell vizsgálni, ami biztos, hogy azt nézni fogja az érintett szervezetnél az auditor, hogy a biztonsági osztályba sorolás mi alapján történt, azt meg fogja vizsgálni, hogy a védelmi intézkedések azok megvannak-e, végig lettek gondolva, és egyébként hogyan áll ezekkel a szervezet. A mi szempontokban ez azért izgalmas, mert nekem volt még az egész platform tervezés elején egy olyan gondolatom, hogy maga a biztonsági osztályba sorolás, mint olyan, az nem feltétlen a mi platformunknak a funkcionalitása, hiszen minden cég egy kicsit máshogy gondolkodik, az őket segítő tanácsadók is egy kicsit máshogy gondolkodnak, úgyhogy én jó indulattal magát, ezt a funkcionalitást, ezt leminimalizáltam. A platformon keresztül jelenleg annyit tudnak csinálni a szervezetek, hogy egy konkrét biztonsági osztályt tudnak hozzárendelni az adott rendszerhez, amit megvizsgálnak. Na most ez biztos, hogy bővítenünk kell, hiszen itt arról van szó, hogy az auditor meg fogja vizsgálni, hogy konkrétan az adott biztonsági osztályba sorolás az mi alapján történt, azaz
A 7/2024-es végrehajtási rendeletben azok a pontok, amiket mi gyakorlatilag megvizsgáltunk egy biztonsági osztályba sorolásnál, azok hogyan történtek, miért történtek, és evidenciával is kell ellátni őket. Úgyhogy ez biztos, hogy ezen a funkcionalitáson egy kicsit fejlesztenünk kell. Nézzük tovább. A következő pont az rögtön ezután következő szövegből illeszkedik össze. A kiberbiztonsági audit mire terjed ki? Ugye meg kell nézni a kockázatmenedzsment keretrendszert, ami önmagában egy izgalmas dolog, hogyan lehet ezt egy platformba beilleszteni, majd a különböző rendszerekhez kapcsolódó mindenféle információt, illetve ami szerintem izgalmas, hogy a rendszer védelmét támogató folyamatokban résztvevő valamennyi természetes személy ehhez kapcsolódó tevékenységét, és egyébként meg a szervezet által meghatározott eljárások gyakorlati megvalósulását. Ugye ez azt jelenti, hogy nem csak arról van szó, hogy itt rendszereket kell rögzíteni tudnunk, hanem hogy ezekhez a rendszerekhez, hogy önmagában az egész folyamatnak milyen szereplői vannak. Úgyhogy ezeknek valamilyen helyet kell biztosítani. Jelenleg a mi platformunkban minden rendszernél rögzíteni tudod azt, hogy ki az, aki a rendszert fejleszti, ki az, aki üzemelteti, stb. De itt ennél egy kicsit többről van szó, úgyhogy egészen biztos, hogy ezen egy kicsit módosítanunk kell, hiszen ezt valamilyen módon ellenőrizni fogja a hatóság. Mi pedig azt szeretnénk, hogy ezt az egész ellenőrzés az ne kis darabokba kelljen összeszednie, hiszen hát ahogy látjuk azért elég alacsonyak úgy üzleti szempontból ezek az audit díjak. Ugye az auditornak alapvetően az lesz az érdeke, hogy minél hamarabb tudjon végezni a munkájával, és egyébként az érintett szervezetnek is nyilván ez a célja. Úgyhogy ha minden olyan szükséges információt egy platformba tudunk sűríteni, valamilyen átlátható módon, amihez az egészhez kell, akkor tudjuk mi igazán segíteni az ügyfeleinket. Nézzük tovább. A mi szempontunkból a következő pont az maga a kiberbiztonsági audit során a védelmi intézkedések vizsgálatának módszerei. Miért izgalmas ez? Nekünk olyan felületet kell biztosítani, ami ezeket a módszereket támogatja. Az első az a dokumentumvizsgálat. Ugye a mi platformunkban föl lehet tölteni különböző szinteken, a szervezethez kapcsolódóan, az adott rendszerhez, vagy egy védelmi intézkedéshez kapcsolódóan különböző dokumentumokat, amik alá támasztják az adott védelmi intézkedésnek valamilyen jóságát, megfelelőségét. Adott esetben ráadásul ezt cégcsoport szinten is biztosítani kell, ezeket mi meg tudjuk tenni, egy kis finom hangolás még lehet, hogy szükség van, hogy még inkább összeköthetőek legyenek maguk a követelmények és a hozzájuk kapcsolódó dokumentációk, evidenciák, de ez a ponttal nekünk alapvetően nincsen gondunk. Interjú. Az interjú miben tudunk mi segíteni? Magában a felületben van egy olyan funkciónk, hogy varázsjegyzet. Ez a varázsjegyzet arra szolgál, hogy bármilyen szöveget, hogyha ide beleír egy adott érintett szervezet, akkor ezt gyakorlatilag néhány kattintással az adott védelmi intézkedéshez tudja küldeni egy adott rendszeren, vagy több rendszerhez kapcsolódóan. Kvázi így gyorsan szét lehet szórni az információkat. Na most, hogyha interjúztatniuk kell, ami egyébként nyilván nem meglepő, hiszen a szakma alapvetően így működik, akkor ezeket az interjú funkciókat is egy kicsit bele kell, hogy rakjuk magába a platformba, és éppen ezért ezt a varázsjegyzetet fogjuk alkalmazni, és fogjuk tudni biztosítani az auditorok számára, hogyha szeretnék ezt a platformot használni. A következő pont az a teszt. Azt, hogy mit jelent a teszt, az ugye, hogyha egy kicsit megnézzük magát a jogszabályt, akkor arról van szó, hogy az adott védelmi intézkedésnek a mienségébe bele tud az auditor
tekinteni, vagy bele kell, hogy tudjon. Mondjuk van egy tűzfal, akkor a tűzfal szabályt meg kell tudnia nézni, vagy magát azt, hogy az egész tűzfal kezelése hogyan történik, milyen interfészek vannak, ilyesmi. Ezekhez mi tudunk egy felületet biztosítani, ahol az alapvető információkat, képernyők, képeket föl lehet tölteni, de ezen kívül az összes többi a gyakorlatban tud működni, úgyhogy ehhez részben tudunk hozzájárulni, de azért azt gondolom, hogyha ezen az evidencia halmazon, dokumentum halmazon egy auditor végig fut, akkor tényleg csak azokat a dolgokat kell adott esetben jobban megnéznie, ami valamilyen módon fölkelti az érdeklődését. Az utolsó pont pedig a kiberbiztonsági törvénynek a vizsgálati tevékenységeit emelik ki. Ugye ezek a vizsgálati tevékenységek, itt lehet behatolásvizsgálat, forráskódvizsgálat, kriptográfiai vizsgálat, vagy adott esetben sérülékenységvizsgálat. Ezeket a mi platformunkon keresztül alapvetően nem lehet megoldani. A kérdés az, hogy mégis ebben tudunk-e valahogy segíteni. Később a szövegben egyébként kiderül, hogy ezeket ráadásul meg is kell őriznie a szervezeteknek, illetve az auditornak. Úgyhogy, ha már ennek tudunk egy olyan struktúrát adni, ahol az auditor föl tudja tölteni ezeket az információkat a szervezet számára, akkor onnantól kezdve magát, ezt a funkciót is támogattuk. Lesz kifejezetten konkrét helye mondjuk arra, hogy a forráskód elemzésnek az eredménye az hogyan zárult. Ilyen módon tudjuk azt megint csak megoldani, hogy ne kelljen össze-vissza kikattintgatni a platformból, vagy ne kelljen különböző helyekről összeszedni ezeket az információkat, hanem egy helyről meg lehessen nézni. Nem szeretném túlhúzni ezt a részt, ezek az első gondolatok, erre számíthattok még néhány epizódon keresztül, úgyhogy tartsatok velem, és ha gondoljátok, akkor nézzük át közösen a következő pontokat, nézzük meg, hogy hogyan lesz ebből az egész követelmény halmazból, ebből a jogszabályból egy startupnak a platform modulja. Ha van kérdésetek, vagy kíváncsiak vagytok bizonyos részletekre, akkor kérdésben, a kommentekben keressetek minket nyugodtan. Sziasztok!